Feladat a következő. Fogj egy üres sörös üveget, egy öngyújtót, tedd az asztal lapjára, és az üveget fejjel lefelé, tehát úgy, hogy az üveg szájánál támaszkodva állítsd rá az öngyújtó oldalsó lapjára. Majd kérd meg a nézőközönséget, hogy vegye ki az öngyújtót úgy az üveg alól, hogy nem nyúl hozzá az üveghez, semmilyen segédeszköz nem vesz igénybe, hogy az üveget ne döntse el, és úgy vegye ki az öngyújtót, hogy az üveg természetesen függőleges állapotban marad. Nagyon sokféleképpen lehet próbálkozni, a legtöbben így csinálnák, ilyenkor el fog dőlni, és ebbe az irányba is lehet, de akkor is eldől. Van egy nagyon biztos módszer, amivel szintén azért gyakorolni kell, de a legtöbb esetben sikerülni fog. A két ujjaddal egyszerre egy nagyon gyors magad felé húzással az öngyújtó mind a két végét egyszerre üsd el, és így az üveg a szájánál fogva függőlegesen megmarad.